hajszálcsövesség következményei. Eszközök: 4 kocka cukor, kávé, porcukor, lapostál, 2 pohár, festett víz, törlőkendő. Első kísérletünk főszereplője a kocka cukor és a kávé. Feladat: lapostálba öntünk egy kevés fekete kávét. A kávéba 1-2 egymásra helyezett kocka cukrot teszünk, de az egyik esetben a 2 kocka közé 1 mm vastag porcukrot tömörítünk. Tapasztalat: az egyik torony gyorsan elsötétedik. A tömör porcukor azonban hosszabb időre útját állja a kávénak. Magyarázat: a kávé a kocka cukor hajszálcsövein hamar felszívódik. A tömör porcukorban azonban nincsenek hajszálcsövek, ezért hosszabb időre útját állja a kávénak. Az akadályt végül a cukor oldódása szünteti meg. Nézzük meg, mire használhatók még a hajszálcsövek. Feladat: egy mérőpoharat megtöltünk 3/4 részéig vízzel. A papírtörlőkendőt hengerré sodorjuk, majd V alakúra hajtjuk. Az üres és a vízzel töltött poharat egymás mellé tesszük, és a meghajtott papírhenger két végét a poharakba lógatjuk. 30 percenként nézzük meg, mi történik. Tapasztalat: a papírtörlőből készített hengeren végighalad a víz, majd a második pohárban gyűlik össze. Magyarázat: a víz mozgását a hajszálcsövesség okozza. A papírtörlő szerkezete olyan, hogy rengeteg hajszálcső van benne. Ezeken a víz végighalad. Amikor a víz eléri a papírtörlő végét, onnantól az első pohárban magasabban álló víz nagyobb hidrosztatikai nyomása miatt jut a víz a második pohárba. A folyamat addig tart, amíg a két pohárban azonos nem lesz a vízszint.